Sűrű fogadkozások mindkét csapat házatáján, Békés Csabán, ahol az MTKVM vendég szerepelt. A kékben játszó MTKVM csapatában Hannik sárgalapjai miatt hiányzott, Sas és Lakatos pedig sérülése miatt. A hazaiaknál némi meglepetést keltett, hogy Otlakán is ott van a pályán, noha Víg Tibor vezetőedző úgy ígérte, hogy kihagyja csapattársával szembeni fegyelmezetlensége miatt. A szokásosnál kevesebb, mint egy 4000 néző látta a találkozót. Híres és gulyás választ. Mindjárt a második percben az első Békés Csabai szöglet, Csanálosi a szokásos beívelő, Zahorán érkezik, de ez a lövés nem sikerült igazán, az MTK-sok örülhetnek. 22. perc. Mikja, a lövés azonban mellé száll. Csató indításával indulhat el Nagy István. Hogy igazán mennyire volt szabálytalan, nehéz eldönteni, minden esetre Farkas sárga lapot kap. Szenti szabadrugását Mikja fejleli, Zsiborás a kapufáratója, ott van Nagy István, Kovács doktor és Hán is, de végül felszabadul az MTKVM kapuja. Az első csere Bell von Horvát helyett, ez itt azonban Kovács doktor csak egy orvosi szemlére. 43. perc, az első igazán MTKVM helyzet, de gólhelyzet mindjárt. Itt a bal oldalon Jován tör ki, a lyukban, de nem tudja befejezni csak egy rossz lövéssel. A szünetben tehát 0-0. A szünet után a Békés Csaba folytatta a rohamokat. Itt Mikja fejelt mellé közelről, egy kicsit szerencséjük volt a kékeknek. Egy újabb akció, Szenti bedobása, tovább a labdát Csanálosi, Csató, Csató lövését valaki védi, méghozzá csapattársa. Egy remek kirúgás Zsiborás részéről, a labda Botlakánt becsapja, Jován egyedül mehet el, meg is nézheti majd mindjárt, hogy hova lője, de aztán túl sokáig választ, és végül mellé lő. Egy perccel később Szenti lendül neki, aki nagyon jól játszott egyébként, Jován pedig, aki az imént kihagyta a helyzetet, elég csúnyán buktatja, és mutatja is vadjátékvezetőnek, kérem, nincs vita, jogos a sárga lap. A hajrá kellős közepén vagyunk, Csató percei következnek. Ez óriási lehetőség volt, de kihagyta. Aztán Nagy Istvántól kap egy jó lehetőséget, itt viszont Zsiborás bravúrral hárít. És most a találkozó legvitatott helyzete következik. Szenti megy el, megforgatja önmagát is, aztán Csanálosinak, tovább tőle Mikja, aki kilép, előbb a kapusba lövi, másodszorra betalál, de Zsiborás mutatja, kérem, tessék csak figyelni a parti az ő sporttársat, les volt. No, nézzük meg még egyszer. Hát, ebből nehéz egyértelműen dönteni. Egy újabb Zsiborás megmozdulás, ez is remek volt. Zsiborás Gábor válogatott formában védett. Jó részt neki köszönheti az MTKVM az egyik pontot, és itt a bizonyíték, a csereként beállt Major Sándor kapáslövését is nagyszerűen védte. Vajon mit mondhat híresnek? Marad a 0-0 a végére is, így megmaradtak a kérdőjelek.